hamarosan otthon nélkül marad a Pécsi Nevetni Kék Alapítvány. A jelenlegi székhelyük a Nyár utcai kórházi tömbben van, ám innen el kell költözniük. A kórházban ápolt gyermekek szabadidős foglalkozásainak megszervezésével, illetve a kórtermi környezet barátságosabbá tételével foglalkozó szervezet 700 ember összefogásával rekordidő alatt gyűjtött össze 9 millió forintot, ám banki hitelt így sem kaptak. Ezt a házat szeretnék ugyanis megvásárolni. Arra pályázunk, hogy ezt megvegyük. Reménykedtünk benne, hogy ez sikerül banki hitelből, de hát így alapítványként, hogy csak támogatásokból élünk, ez így kivitelezhetetlen. Úgyhogy megpróbáljuk a lehetetlen, hogy összegyűjteni a pénzt a házra, a felújításra és a további működésre. 10 millió forintot eddig összegyűjtöttünk, már csak 30 kell. A kórházi átszervezések miatt a 13 éve működő önkéntes csapat veszíti el azt a helyet, ahol eddig a képzéseket és a játékkészítéseket tartották. A Pécsi Gyermekklinika József Attila úti telephelyén pedig nem megoldható külön épületben a hangos fűszerporos műhely kialakítása. A szemben lévő épület megvásárlásához kér most segítséget az alapítvány, akik számára már egy kis összeg is nagy segítséget jelent. Ha rendezvényeken, ha csak kiraknak egy befőttes üveget, ahova 100 forintot be lehet dobni, és ezt így egybe átutalják, tehát bármilyen segítséget szívesen fogadunk. Mi az önkéntesekkel 7 nappal letéve, hétköznap és hétvégén is ezen dolgozunk. Október 31-ig kellene kifizetnem ezt a házat, úgyhogy viszonylag szűkös az idő. A 13 év alatt 5000 gyermekkel báboztak, zenéltek, társasoztak vagy szórakoztatták őket bűvészmutatványokkal. Kifestettek számos kórtermet, felszereltek 2 tucat interaktív játékot az ambulanciára, és május óta legyártottak 1000 játékot a szívbeteg gyermekeknek, amit örökbe magukkal vihettek a kezelések után. 31 000 olyan támogatót keresnek, akik akárcsak 1000 forintot felajánlanak, hogy folytathassák tevékenységüket.